Szia, Feri! Hello, sziasztok! Azt hiszem... Hello, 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 hello. Azt hiszem, rólad nem lehet elmondani, hogy régi motoros vagy. Nincs egy éves a jogsid. Várjál csak. Igen, nincs még. Mikor lesz? Télen? Hát úgy kezdődött, nem, hogy én elkezdtem azt hiszem márciusban, de november lett, mire meglett. Nem buktam meg semmitől, képzeld el, csak mindig az volt, hogy mikor tudsz jönni Feri vezetni, nem, oké. És akkor így egy kicsit elhúzódott. Ez alatt a, nem tudom, 9-10 hónap alatt mik a tapasztalataid az utakon? Hát akkor ugye nem kezdtem el motorozni, mert novemberben annyira nem komfortos, és márciusban kezdtem, most beszélgetünk július végén, 11 000 kilométert mentem. Az igen, akkor hosszabb utakra is? Azt is kifújtam a szakmaórát, ahogy szoktuk volt mondani, és még van benne szerintem egy 5000-es, remélem, még ebben a szezonban. Figyelj, nekem alapvetően jók a tapasztalataim. Egyrészt ugye az országban meg csináltunk 2 túrát, és az egyik az egy Szlovénia volt, a másik meg egy Ausztria. Volt valamilyen kisebb-nagyobb baleseted már? Nem. Ahol csak lehet? Igen. Hát egyelőre nem. Figyelj, én nem is vagyok az a nagy, tehát hogy az a nagy száguldozós, meg ez a nagy kanyar döntögetős csávó. Hogy például amikor én márciusban megkaptam a motort, akkor én kimentem a hidegbe, az esőbe, és ott fönn nálunk, én ugye Velencén lakom, elindulsz Nadab felé, és aztán keresztül a hegyen, ott nagyon kevesen járnak. Volt olyan kanyar, vagy ív inkább, ne is kanyarnak mondjam, amit én 10-szer visszamentem és megcsináltam. Neked egy Triumph Bonville-ed van. Így van. És föltáskáztad, mikor mentetek? Nem ezzel, hosszú túrára nem ezzel megyek, én olyankor bekopogok a Triumphhoz, és olyan macska szemekkel így mondom, hogy nem vihetnék el egy tesztre egy Tiger 1002-eset, és tulajdonképpen így nyomogattam nagyobb túrákat a Bonville-lel, meg lehet csinálni. De figyelj, nem ugyanaz a kabát a kettő, a Tigeren magasan ülsz, kényelmesen ülsz, tele van mindennel, tudod, ezek már ilyen okos motorok, hogy például izé van, hogy jelzi, hogy vannak a holtérbe, radar, jobbra-balra, mindenféle elektronikák, sokkal kényelmesebb, nyilván irányíthatóbb. És hogy esett a választás a Triumphra? Nekem első látásra szerelem volt a Triumph, nekem az a klasszik motor kellett, ami apám P20-as Pannoniája, tudod, P10-es. Az volt az öregnek, és egyszer elvitt vele fagyizni, 75-ben, nem volt, és én azt a formát kerestem. És ezen a hosszú szlovén úton biztos volt valami izgalmas történet. Csak azok voltak, de semmi dráma. Tehát, hogy illetve egy volt, nem tudtam fölmenni, voltunk mindjárt mondom neked, Európa egyik leghíresebb olyan vára, amit egy barlangba építettek be, valami P betűs, nem fog eszembe jutni. Egyébként Szlovénia, gyerekek, ugye, hogy mész Szlovéniába? Úgy mész, hogy mész a horvát tengerpartra, vagy az olaszokhoz, és az a célod, hogy minél gyorsabban keresztül menj. Így látod, hogy jaj, szép zöld, meg minden, csak menjünk már, mert fürdenénk. Na most Szlovénia olyan komplex, olyan gyönyörű, olyan látnivalókkal. Európa legnagyobb föld alatti kanyonja például ott van, amit egy vájt ki, egy folyó. A mai napig ott folyik az alján. Mész, és itt 150 méter van alattad egy barlangban. Rohadt jó. Na, elmentünk ebbe a P betűs várba, és akkor utána mentünk volna tovább ehhez a bizonyos barlanghoz. És hát ugye minden járható utat kiszedtünk már a GPS-ből, hogy minél izgalmas, kalandosabb legyen a dolog. Az is volt, kimentünk a faluból, Múrva, azt még kezeltem, jött egy emelkedő, még azt is kezeltem, és utána jött egy nagyon nagy emelkedő. Tehát szerintem ilyen volt, így kellett volna fölmenni, hirtelen nem, és nagyköves. Amihez ugye a haverom egy gombnyomással kikapcsolta a kipörgésgátlót, meg minden, mert terepen ugye az kell, hogy ott dugulja ki maga alól a követ, ez hadd szóljon.
Hát nekem erről fogalmam nem volt, érted, hogy van benne ilyen. B-opció. Semmi. Ezért a közepéig följutottam ennek, és akkor ott így megállt a motor, és tudod, ha be van kapcsolva a kipörgés, akkor hiába húzod, elkezd lelassulni szegény, hiszen ugye túlpörögné magát, ez nem engedi, és akkor én így ennek az emelkedésnek a közepén beékelődve ilyen sziklák közé így megálltam, és sírtam, hogy Máté, gyere vissza, értem, mert meghalok, gyere, jaj, jaj, jaj. Máté 15 km után nem annyira, nem, hát azért mi közben beszéltünk, úgyhogy ő fölment a tetejére, lejött, akkor próbálta elmagyarázni, hogy mit kéne csinálni, akkor én már teljes pánik, érted, mondom, jaj, a bóti motorral elesek, jaj, hogy mit fognak mondani. És akkor ő fölhozta. Tehát ez mondjuk egy olyan volt, amit nem tudtam megoldani. És egy utolsó kérdést engedj meg, biztos, hogy 1000 helyen elmondtad már, de hogy jött ez a motorozás? Ez nagyon régen megvolt, ez a motoros sztori nekem. Apám, mondom, már 70-es De akkor miért vártál eddig? De mindig vagy nem jött össze, vagy összejött más, tudod? Tehát, hogy így mindig bennem mocorgott, de annyira, most már nyilván bánom, de hogy az én életemben 1 millió olyan dolog volt, amit én ugyanilyen rajongással szerettem, vagy szeretek a mai napig. És hogyha a gyermekeid akarnának motorozni? Akkor azt mondanám, hogy csinálják. De hát a Soma, ő már jár ilyen kis cross edzésekre, egy nagyon szuper helyre, ahol tanítják ezeket a dolgokat. Figyelj, erről azt gondolom, erről a tiltásról, hogy a legnagyobb baromság a szülő részéről. Ugyanis, ha tiltod, akkor az fog történni, hogy 20 évesen elkéri a haverja 1200 köbcent is, nem tudom miért, és az első ilyen Speedy González motorját, és az első villanyoszlophoz oda csapja magát, úgyhogy lépésben haladunk vele. A Panna, ő így robogós vonalon akar kiteljesedni, ő most már ugye levizsgázhat, tehát nála ez most már aktuális. Én azt próbálom inkább, hogy ismerjék meg tudják, hogy ennek mi a veszélye, hogy lehet talán egy kicsit óvatosabbnak lenni, tudod? Hogy a szülőnek az a feladata, hogy ezeket a dolgokat hogy élményt adja a gyerekednek, ne korlátokat. Megtöltsd az életét, Igen. vagyis hát, hogy tanítsd meg, hogy töltse meg az életét. Így van. Pontosan, boldogság. Úgyhogy szurkolok nekik, hogy ők is megcsinálják ezeket, amiket én is. Egy kicsit előbb. Egy kicsit előbb, de ha ilyenkor, akkor minden van valamiért, azt szoktuk mondani, mindenek oka Még van. azt mondd meg, hogy a sebesség mennyire vonz? Semennyire. Semennyire. Nekem az élményt nem a 160 jelentővel 220, tudod? Megértem, aki azt, annak mindig azt szoktam mondani, csak hát én nem pofázhatok a fél éves rutinommal annak, aki még 20 évezet, hogy figyelj, akkor ki kell menni pályára. Nem tudom, mennyibe kerül, biztos 20 000 fönt vagy 30, csak van hozzá bukótér, van hozzá minden, az max lejön a plezúr, meg összetöröd a motorodat, de egy, nem ölsz meg másokat, 2, te se halsz meg, vagy nem leszel rokkant, vagy nem akkora eséllyel. Talán amit például kint láttam, hogy ennek a kultúrája, a motoros kultúra Szlovéniában is, meg az osztrákoknál is picit felé billen, tudod? Hogy élménymotorozni akarunk, szépeket akarunk látni, jól akarjuk magunkat érezni, megállni egy kávéra, este meginni 2 sört és megnézni a világot. Magyarországon ez még nincs meg, és az is egy vicc egyébként, de ez nem csak a motorosoknál, az autósoknál is basszus, amit fölrobbanok, hogy ahogy átmész a határon, akkor mindenki tudja, mennyi az 50. Érted? Mert ott 400 euró a büntetés, meg megint egy sűrűben mérnek. Vagy mennyi a 100, mert ott ugye közút az nem 90, hanem 100. Itthon miért nem? Hogy így. Igazad van, köszönöm szépen Azt a nem tudom, de így beszélgetést. gondolom. Én is köszönöm. Akkor legalábbis én egyetért. Ja, az nekem elég. Köszönjük szépen. Köszönöm.